kötelet, azt fikkám vele. Sőt, lehet lentebb középre állítani. Jó, azt fikkál meg, Csavi megfikkálja. Mehet, fikkál vele. Mehet a forduló, gyerekek? Valakinek lehet, hogy kísérni. Annyi, lehet, hogy kísérnem kell a rózsaszín kötelet. A sarkot, az utolsó sarkán. A vanniban megakadhat. Helye forduló. Én keresek összeteg. Kész, elköszön. Elosztom a legtöbbet, másodszor meghúzni. Kupper nem esett bele, igaz? Azért a boom elég sportos. Eléggé access tudjuk eldobni. Ja. Annyira szereszel a kényszalagon a access nyújtogató. Hát én másodformányos leszek. Nem itt. Oké, megvan. Húzd meg inkább. Egysé. Magunkra húztuk a hajót. Azt csináltam, azért ügyeltem, mert késtem, hogy rúgoltam előre a büntetéseket. Jó gyerekek, jöhet le a Génova és tekerjük ki a... Ricsi? A Ricsi. Neked meg kell itt ásni egy árkot, a mögött, aki jössz mész. Ilyen lövészárokszerű. A magasságod nem ideális ehhez a boomhoz. Jó lesz ez a járgány. Te fog állni, jó lesz? Szerintem igen. Ja, hát minden a helyére kerül. Gyerekek, mintaszerű, ahogy dolgoztak, mintaszerű. Az a húzik. Másik oldal, engedd, igen. Valahol nem jön. Annyira engedi, hogy már tolja. Nem. A rolleren a kötél. Kötél, azt igazít meg a végtelenítettet. Engedj rá vissza, Ott a hurok, engedj rá, most. A vitorlázat az melyik hajóról való? Meg a rég? Vagy ja? Egy osztrák liberáról való. A komplett rig, a vitorlák, a kíl, minden. Húha. Hoppá! Nincs a végén stopper. Hátrafelé tart, de előre nem. De már fönt is van a reacher. Engedj rajta. Ez az, futtass, engedj rajta. Még. Szálakat nézd. Még engedhet, még. Meg lébe, egy kicsit lébe. Lébe lehetne ülni, meg Balázs rá lehet megint engedni a Ez az. alsóére. Ez az. Engedd rá az alsóére. Csabi, nyomd az alsót előre, a kocsit. Fasza. Hát egy kis zsír, meg ilyesmi. Ja, hát itt látszik ez kicsit durva. Mi a paks? Rát a szél. Szél. Húzzál rajta egy kicsit. Hát majd azért egy széljelző még majd. Igaz. Így. Elég fel az átcsolódva ezért. Az nem pörgős, az a csiga ott alul. De lehet, hogy pörgős, de rosszul van beszélgetek. Engedj rá vissza, amit is ejteni. Nyomatékunk egy nagyon. Gyere. Szuper a vízbe, gyerekek. Hol? Adjam? Ne maradjon. Jó. Állj, két sportkötél alatt. Kormány miért?
Jó. Csigizni csak a izén kívül. Büfén kívül. Büfébe. Melyik büszébe? Az a büfé. Nyíltáros. Nézd meg, a vízvonalat hátrajöttek, mint egy picit megindult volna. Meg. Sokat számít majd a súly. Ez a jó hang. Nem, mert a hajó eleje kiemelkedett, hátul jön. Egyből megyünk. Nem is láttuk alá. Ez egyébként előbb elkezdődését volt. Szerintem az volt a vége az esti ilyen befújásnak, nem? Volt. Ne. Ja, az a levisztosító. Nincsen gyert. Egyes meg az alja. Az, Jön megint. Ott lesz megint. Ott van egy olyan de kilóméter. szép. Eljön idáig. Ez holnap a kepinek a szele. Ja, azt ki egybe. Hát, ti ezzel indultok, vagy mi? Vagy csináltok valamit? Vagy az asszó? Vezér majd kitalálja, hogy hogyan legyen. Minden nem megyünk. Asszóval is ezzel. Értem, jó. Ő kepivel is. Jó, mert hát, ja, csinálunk egy jó trimarát. Még ugyanettük, hogy 5-22 elvernek madárka, meg ilyenek, itt röpösnek lettünk, majd összekötünk utaljá, aztán Mit tudsz csinálni? Mondjuk múltkor egy kicsit túlkalkuláltuk mi is a vitorlákat. Kemény szélre indultunk, mentő mellénybe. Mindegy, hát ez is benne van. Igen. Mondjuk nem olyan lesz, mint ma. Ez tuti. Tényleg az menetben voltatok, mikor jött az a kis laza? Nem, hát végülis Földváron volt a hajó, az Zoliék hozták át, ők egy pici elsőt elkaptak, mi meg Keszterőkocsival jöttünk a Tibivel. Nevi bácsi, hol a motor? Befejezés. Holnap spinnaker. Jó, és? Húzzum a spinnaker. Húzzuk csak úgy natur? Csak úgy natur. Spibum, itt az eret. Mi lesz a spibum? És a Krisztiánnak a régi piros, meg az új sárga piros kötelével. De mi lesz a spibum?